Helyezünk el még néhány videót itt az időszalagon. Következik a 38-as. Nyissuk meg ezt is a Source Monitorba. Itt én a 11-es másodperctől választottam ki, hogy innen fogom felhasználni. Itt alacsonyan van a kamera, jól fog kinézni, ahogy felemelkedik és közben lép is itt az ember előtte. Jelöljük itt be a kezdőpontot, és egészen menjünk el, akkor már felemelkedett a kamera picit magasabbra, mondjuk így 15 másodperc környékére. Rendben, ezt egy kicsit nagyítsuk meg. Közben átállíthatjuk a V1-es csatornának a előnézeti képét, hogyha széjjel húzzuk, akkor megjelennek a kis képek, talán így átláthatóbb lesz, hogy mit is vágunk. Illetve picit csúsztassuk arrébb a idősíkot. Jó, ezt pedig húzzuk le ide. Rendben, a következő a 41-es lesz. Itt az 5. másodperctől fogom felhasználni. Egészen a 9-ig. Itt egy kis csobogó patakot fogunk majd bemutatni a közönségünknek. Következő a 42-es. Menjünk el a 16-os másodpercig. Innen fogom a 25-ös, ez egy nagyobb lélegzetvételű vágás lesz. 25 másodperc, 17-ig mondjuk. Oké, tegyük le. És húzzuk úgy, hogy megfeleljünk a ritmusnak is. Eddig már elkészültünk. Na most az előre definiált színképet próbáljuk meg ráilleszteni azokra a videókra, amiket újonnan tettünk be. Ugye a 35-ösön már rajta van, ezt tudjuk ellenőrizni az Effects Control részen, Lumetri Color be van kapcsolva. Ha átmegyünk a következőre, ott már nincs rajta. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy visszamegyünk az effektekhez, kiválasztjuk ezt a általunk létrehozott beállítást, előtte kijelöljük azokat a videókat, amire ezeket rá szeretnénk tenni, megfogjuk ezt a presetet, és ide ráhúzzuk a kijelöltekre. Így mindegyik megkapta most egy kattintással szinte ezt az előre definiált színvilágot.